A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Na hát ezzel a kis antréval nyitottunk, sziasztok kedves nézők, most már ezt is tudjuk, hogy 25 fok van, volt már 28 a nap folyamán, úgyhogy most egy kicsit megy vissza. Jó adás jön szerintem, SC... Na, náhogy jó. Mindig jó, de SC430 és C43 AMG, amire kérdezhetnénk, ugye, hogy miért van itt megint, de ez majd kiderül, hogy azért ez egy picit többet tud már, mint amivel kétszer mentünk, de először az SC... Mert én tudom. Az SC-vel kezdünk, ami a kamerán kívül kiderült, hogy mindhármunknak tetszik alapvetően, mondjuk nyilván főleg mi mondtuk, de szerintem Jánosnak is. Én magamnak el tudnék képzelni, és tudom, hogy ez egy ilyen árértékarányban egész jó választás. Csak neked egy ilyen melegebb színbe kéne, mert ahogy a... Délután van. Most mit kezdjünk vele? Hagyjuk, vagy mi legyen? Meséljen, doktor úr, mit kell tudni erről a járműről? Hát ugye 430, tehát ez a 4 literes blokk lett annó felfúrva, ezért ez csak a 286 lovas, és ugye utána, amikor volt a 460, ami ebben már nem volt, tehát az SC-ben nem volt 460, jó tudom? Igen. Az ugye 381 lett, tehát hogy ott volt teljesen egy nagy különbség, de ugye az inkább Amerikának készült, és azt tudom, hogy Amerikában ez ilyen iszonyat sláger volt, tehát ugye a SC, mert ez egy tök jó utazó és ott autó. Talán az egyik első keménytetős kabrió. Igen. De tehát nem a motorerő miatt szeretjük, meg nem idevaló. Miért nem lett ennek nagyobb ára, vagy miért nem lett ez? Mert egy sikeres jármű. Nem tudom. Mert még mindig vállalható áról lehet kapni. Nem tudom, pont ahogy nézegettem én is. Hogy hát meg ugye ez a motor azért ez elég legendás motor, tehát ez nem attól kell félni, hogy szét fog alattad menni, főleg így, hogy nincs is túlhúzva. 6 fokozott automata, de igazából szerintem ebben az a jó benne. Ebben még facelift előtti. Igen? Akkor az a jó benne, hogy... faceliftes volt 6. Hogy tényleg ilyen csöndesen, kultúráltan tud haladni, tehát egy ilyen igazi utazó autó. Pont szerintem az amcsék ezért szerették nagyon, mert ott nem akarnak nagyon szágódozni. Viszont... Hát ott berakod a tempomatot 65 mérföldre, azt kimész 4000 mérföldön. Igen, viszont Csabi... a V8 benne van, és az dübörög. Tehát Csabi, te a márkának nagy fanja vagy, én ezt tudom, és gondolom akkor ennek az autónak is. Azért mondjuk. Ebben a korszakban az voltam. Igen. Aztán vezettem. De már elmúlt. Hát, náluk megállt az idő, de annyira nem sajnos, hogy még mindig ilyen jókat gyártsanak, pedig biztos, hogy most is lenne rá igény. Nekem nagyon tetszett ez mindig is, én ugye a Lexusokat eleve imádtam. Volt, amikor használtunk is nem itthon, nem külföldön V8-as LS-t, amiben szerintem ugyanez a motor, sőt az még a 400-as volt, tehát az még ennél egy gyengébb verzió volt, de az is, figyelj, annyira kultúráltan működött, kiment a világból, soha semmi baja nem volt, és pihentető volt vele menni, szuper autó volt. Maga idejében ez az SC szerintem egy csodálatos autó volt, ennek ellenére sajnos nincsen folytatása, de a mai napig szerintem abszolút megállja a helyét, úgyhogy kifejezetten tetszik. Nem lesz villámsebes, ez egyértelmű. Pont ezt akartam mondani, nem ide való, de nem. Legalább kabrióztok egyet, játszátok le, hogy ki kezd. Aztán majd amikor megvan az időeredmény, igen, 3, 2, 1, és akkor most. Jó, na, mit szeretnék? Megyek én? Jó, menjél. Idióta. Pilot Sport 4, a mai felvételen az autók 50%-án Pilot Sport 4. Mert annyit mondjátok, és igen, mert a nézőket egész egyszerűen rápresszionáljátok, nem tudom, valami jutalék jön a Michelin-től? Kéne most már, majd beszéljünk az illetékesen, mert most már ezt csak azt mondjátok mindig, és egyébként az van, hogy rendesen azok, akik hozzák, akik vesznek gumit, azok megkérdezik, és olyat vesznek. Az a durva, hogy nem kapunk semmit ezért a Michelin-től, úgyhogy... Azt mondja, jelentsük be. Ez simán ilyen önkéntes alapon. Például a következő forgatási napra ugye hoznak nektek egy E39 M5-öt, ahonnan küldték a fotót, hogy 4S az új, lefotózva, mert hát ezt kértétek. Szörnyű. És egy kis jutalék, vagy valami, pörcent, baksis. Hát ez csoda. Rohadt jó a forma.
És néhány év múlva nem lesznek ilyen gyönyörű hangú autók. És 61 egyébként. Nem is annyira részesen. Ki kell menni Amerikába hozni egy-két ilyet még. Biztos vagyok benne. És kint ki kéne választanunk, nem? Igen. Hát majd most, ha valamikor eljutunk oda forgatni ilyen normálisakat, akkor majd ezeket így megnézegetjük, egyet-kettőt így lestipistopizunk, és akkor majd egyszer csak hajóztatjuk, megjön. nem kell sietni vele. Igen. Egy ilyen elárhatna a garázsban, nagyon nyugodtan. Az a durva, hogy ez el is áll, ez nem olyan, hogy egy hét után minden baja lesz. Pontosan. Hát ez, ha egy hónapig nincs beindítva, akkor semmi pöcről. És azért csak jobban néznék, hogyha ezzel mennék mondjuk partfelmét forgatni, nem? Sokkal. Mondjuk egyrészt azért, mert nem hozod a kocsit, de mondjuk talán mögéd úgy állítva nem igaz, mellén befér. Igen, akár mellé, de nem lehet, hogy a hátsó ülésre így állítva, hogyha így igen, az összecsukós, igen, a másik székre kell járni. Igen. Na, vagy másik opció, meg tudok járni. Az se utolsó. Ugye? Na, jó néz ki. Azért a váltója Amerikából kapja a jelet. A visszaváltási Ugye, akkor ezt jegyezzünk meg, hogy facelifteset kell nézni. Igen. A 6 fokozat. 6 gangost, és egy picit gyorsabban kapcsoljon, ha lehet. Programozzunk már valamit, hogy Figyelj, nem kell sietni, hova? mondjuk egyébként nem. Oda jössz. Első kör 52,182 ezer. Összidő 1 perc, 38 másodperc, 381 ezer. Ezzel nem lettünk okosabbak. 52. Ilyes 2. Egyébként teljesen oké ez szerintem. Mi más várnánk? Azt mondja, hogy még azt is meg tudom neked mondani, karosszéria Roadster, tessék. Roadsterbe? Tessék, Roadsterbe. Ezzel se lettünk okosabbak. Mert 7 tizeddel és 3 másodperccel. Jó, próbáljuk az idejét bármihez is hasonlítani, de nem tudok olyat nyomni a listán, ami jó lenne. Például megnéztük a Én megyek Cabrio, autózni, beszélgessetek. Cabrio Coupé verziót, ott konkrétan mondjuk egy mini Roadster van előtte 7 tizeddel, mögötte pedig 3 másodperccel van a következő, tehát ez nem segít. Belőttünk a semmibe? Igen. A márkán belül IS-250 van előtte 1 tizeddel, és IS-200 van mögötte közel 1 másodperccel. Tehát, hogy a büdös nagy semmi közepébe lőttél egy 52-182-vel. Azt néztem már nagyon viccesen, hogy a melegítésnél is már majdnem leért a tükör a földre. Tehát annyira lágy és puha. Egyébként igen, attól függetlenül, hogy ezek a gumik is ugye viszonylag magas oldalfalúak, viszonylag egész jól befordul, ahova gondolod, csak az egész egy ilyen nagyon lágy, ringatózós érzés. De leginkább, ami miatt nincs köridő, az az, hogy a váltó az ilyen semmilyen összhangban nincs egy itt az utolsó köröd befutásánál minden sebességet is láttuk. Igen. Tehát, hogy láthatóan nagyon nem erre lett Közel tervezve. volt! Gyönyörű egyébként a motorhang, és minden egyes tartományban, tehát jó, hogy lenyitott tetővel megyünk, mert itt szerintem még inkább élvezhető, hogy duruzsol az egész. Közben tényleg olyan érzésed van, hogy néha karcolod a kilincsel a külső évet, de egyébként meg odafordul, tehát megint egy ilyen szürreális élmény, hogy azt csinálja egyébként, de mégse úgy, ahogy kéne. És a váltó meg tényleg ilyen, ahányszor nyomsz egy padlót, visszavált 2-t, felgyorsít, majd ahogy elveszed a gáz, felvált 2-t kávé, úgyhogy minden egyes kanyarban még össze-vissza váltogat, hogy nem tudja elhinni kanyarról, hogy te megint azt szeretnéd, hogy ez haladjon. Csabival abban maradtunk, hogy elmegyünk Amerikába, nézzük magunknak, de akkor ezek szerint, ahogy mentél, szigorúan kijelentettük, hogy csak 6 sebességes faceliftes lehet. Hát szerintem picit gyorsabb. Igen, de hogy azt se hiszem, hogy arra hangolták. Átprogramoztatunk egyet. Igen. Egyébként az a rossz, hogy ugye nincs benne olyan, hogy ki te kézzel váltogat. Ja, tehát csak ő tud. Igen. Tehát van ez a 4-3-2, ugye a igen, fixen abban van. Hát most is felváltott. Egy váltás vissza. És akkor... Az első kör végén egyébként itt alattad még meg is csúszott. Azt hittem, hogy ki tudsz belőle jönni egy ívvel, de nem, mert abban meg beleváltott, és picit megtérdepeltünk. Amint nem padlót adsz, akkor ő már azt kihívásnak jelent, és fel kéne egyet váltani. Akkor ez egy ilyen környezetvédelmi beállítás, hogy azonnal fölkapcsol.
De már egyébként arra jó kocsi. Tehát, hogyha megkérdeznéd, hogy mivel mennék a ma használtak közül haza, akkor lehet, hogy ez lenni, mert amúgy annyira megnyugtató és kényelmes, és Abszolút. gyönyörű hangja Mondom, van. nekem mindig is nagy kedvencem volt, és ugyanúgy, ahogy a Csabi, időről időre megnézem a használatot. Ja, meg ugye Cabrio, semmi nem nyöszörög benne, semmi nem szól, nem zörög. Szerintem ugyanannyira zörög, mint új állapotában. Hát jó, azért ez a márka erő volt híres, főleg ebben az időszakban olyan autót gyártott, ami kimegy a világból. Na? Első kör 52,295 ezer. Összidő 1 perc, 38 másodperc, 230 ezer. Az első körön te vagy a gyorsabb 1/10-del, a második meg már az övé, meg a két kör is. Tehát akkor azt gondolom, hogy megint az 1/10-en belül vagytok, akkor megtaláltuk a limitjét a járműnek jelen állapotában. Úgy látom, Csabi tovább ment kirándulni, tehát hogy ő annyira élvező, hogy megy vele kultúráltani. Igen, kihűti. Azért abból is lehet érezni, hogy megváltozott a légnyomás, hogy a bogaracskák megjöttek elég rendesen. Jól is állna ez! Ez tetszik. Vagányautó. A vagányos. Vedd ki a kulcsot majd. Bezár. Nem csak a aksi baja van, és akkor ebből rajta marad a... Tudod mi a durva? Az, hogy meg se nyekken, Azt nyitott mondtam, igen. tetővel Jani jössz. ugyanezt mondta, hogy mész erőből nyitott tetővel, és semmi. Semmi. Fú, Nem zörög, nem semmi. nem. Ez még autó. Már elnézést, de 1/10-en belüli hátrányt szedtél össze egy körön, viszont a két kör, meg a második kör is már a tied. második körben ott majdnem sok lett. Igen? Akkor ez jó irányba lett sok, mert megnyerted a második kört, meg a két kört. Tehát valahol azért a határát meghúztátok ezzel az 52-2-vel a kocsinak. Igen, nagyon jó volt. Azért mentem még egy kört, mert tökre tetszik. Jó. De marhára ráérünk, tudod. Nem, hát nagyon billeg egyébként, nyilvánvalóan tökre nem idevaló, de annyira jó élmény vele menni, a kellemes hang, meg ez a finom puha gurulás. Hát a váltó az nem kapkod. Nem ideges. Nem. 20 évesen már hova siessen. Ennyi. Ez az autó, itt sugározza a nyugalmat. Ami bennünk is megvan, bennetek is maradjon meg, egy kis reklám, és már is jövünk vissza. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. És akkor egy olyan Mercedes, amire már utaltam a műsor elején, hogy hát igazándiból én is belenéztem a napba, hogy miért van itt, hiszen Ricsinek az autójával mentünk kétszer, és ugye ezzel bizonyítottuk be, hogy ha nem birizgáljátok az automata váltót, hanem hagyjátok automatába, akkor közel 1 másodpercet gyorsabb időt tud a kocsi. Ez a C43 AMG esetében nálunk most egy 47-es idő, méghozzá 47.573. Viszont azóta megtudtuk a tulajtól, hogy ez már faceliftes, és ugye így már erősebb, 390 lóerő, miközben János Páncolj Bukarest parádé, és vagy Viernát Gonát Tékit, ahogy szoktam mondani. Tehát 390 lóerő, úgyhogy azért van itt, mert egy picit erősebb, mint az a fekete, amivel többször mentetek. Csabikám, mit várunk tőle? Mostanában egyébként, amikor mentetek Mercivel, majdnem mindig dicsérted. Majdnem mindig A dicsérted srácok megbolondultak című adásunkat nagyon sok a látják. fekete blogár. Igen. Jön a esővés. Hát jobban kéne, hogy menjünk, mint a Ricsiével, ugye, hiszen ez már a faceliftes verzió, így biztos, hogy gyorsabb lett sokkal, de hát ugye majd meglátjuk. Sokkal. Legalább egy Azt megtanultuk, hogy automatába fogjuk hagyni. De szerintem az idő is már nagyon jó volt, Az a úgyhogy 47 fél egyébként. nem lesz könnyű alulmúlni, azt Igen, hiszem. az egy nagyon jó idő. János? Hasonló kép. És hiába legyezed, ott marad a Ott bogár. marad ez az. Akkor Menjünk már. játszátok le, és akkor mehet valamelyikötök, legalább az nem lesz bogaras. Megyek. Ugye, menjél. Úgyis te nyertél. Melegíts meg. Igen, tényleg. Igen, mehetek a Lexussal még? Rosszak vagytok nagyon ma is.
Ja, te vagy az? Na, elindult. Bizony. Ideje felébredni. Igen. Mondjuk ebbe fel is fogsz. A rajtnál kimegy a vér a fejedből. Azért majd igyekszünk bent tartani. Dödrekedő. Szépen elhagyja a drótot. Nagyon szépen megy. Olyan nagyon tisztességes itt a dolgát 100-szor. Igen. Semmi agresszivitás, semmi durvulás, Semmi sallang, csak igen, úgy csak halad. úgy arrébb megy. És egyébként ez a jó autó is mérve, nem? Ne kell már küzdeni vele. Egyébként a Ricsiét is jó volt vezetni, úgyhogy valószínűleg ez... Nagyon jó kocsi, tudjuk jól. És első kör 48,944. Jó. Összidő 1 Valószínűleg akkor perc, gumikülönbség. 32 másodperc, 302. Mert hogy ez egyébként lassabb, mint a Ricci első ideje, mert az 48.400 volt, ez meg 48.900, úgyhogy akkor most te cseszegessed a váltót szépen. De ha jól emlékszem, azon Michelin volt. Halvány fogalmam sincs. Nekem valamilyen rémlésem van. Ezen még dolgozni kéne. Jössz? Eseménybe voltál? Nem, most pont itt izé után leesett. Egyébként? Nagyon jó. Aha. Nem, a ablakot már előtte megpróbáltam lehúzni, és szerintem akkor... Szemre jó, de az Rajta idő van nem azt egy mondja. M0. Nagyon beszélgetni, nem is beszélgetni? Egy M0 jelzés, tehát ez a dugóra Nekem van. valamiért ott körgyűrűn. mindenki háton nagyon megcsúszott. Szerintem ott a kanyarban valami van. Aha. Figyelj János, mondjad el, hogy mi a szituáció, mert csalódás az idő, ugyanis féllel lassabb még az első idejénél is a feketének. 48.944. Sokat csúszkáltam, és főleg ott ugye, itt a harmadik kanyar, ott elsőre is nagyon elcsúszott. Nem lehet, hogy a Dunlop? Mert én úgy emlékszem, És- hogy a feketén, mintha Michelin lett volna. Szóval elcsúszkálom leginkább a dolgot. Hátulja eleje, tolja magát? Érdekes módon ott a 4 kerékkel csúszott el, tehát az volt a furcsa, hogy ez a harmadik kanyarról az a dupla ívnek a legelejé. Igen? Oda ráhajítottam, hogy és akkor így elhúzott az De akkor egész. ez új kör eleje, amikor másodszor mész. Nem, elsőre is, és a másodjára meg akkor is szintén, amikor odaértem, akkor megint elkezdett csúszni. Úgyhogy, de mindenhol azt éreztem, hogy egy kicsit elcsúszkálja az egész, és a kanyari éveken is így fordulok, és sima tartógáznál úszik mögötte a feneke. Úgyhogy ilyen furcsán csúszkál. Majdnem biztos vagyok benne, mert az ilyen különbség az mindig úgy szokott lenni, főleg, hogy alapvetően erősebb a kocsi. Jól megy. És, Jól megy? Aha. Hát itt, amikor felváltotta a 2-3, még akkor is így megmozdult. Igen? Tehát, hogy nagyon jól megy egyenesbe, de valahogy az éveken azt érzem, hogy mindig vagy az elejével, vagy a hátuljával csúszkálok. Nem a legerősebb ez a Dunlop Max, de mert abban látom a különbséget most per pillanat, aztán majd meglátjuk. Hát, ha Csabi még tud faragni valamit azért. Tényleg ez a furcsa, hogy neki is itt úszott, a simán tartott gázba úszott. Igen. És
tudjuk, hogy nem így vannak a Mercik tervezve, hogy Összidő 1 perc, 31 másodperc, 152 000. No, ez már ugyanaz, mint amit először mentünk ezével. de 1 tizedet adott volna lassan. Hát 1 tizeddel lassabb annál, de hát az már mondjuk legyen ugyanaz, de hát akkor is 9 tizeddel jobban tudtatok menni. Az valószínűleg jobb gumi volt. Mert gyakorlatilag tényleg sportpuszba megyünk, minden full kemény, mindenki kapcsolva. Mindenki kapcsolva, igen. És ő váltott. És szerintem most nem is váltott rosszul. Tehát, hogy... Hűl. Mindjárt felszáll az ősikló. 4 tizedet tudtál faragni, és így 1 tizedre vagyunk, nem egész 1 tizedre a feketének az első idejétől, tehát legalább már azt elértük. Valószínűleg gumi különbség lehet. Valószínű, hát, neked nem kell magyarázni, hogy csúszott alattad, mert itt láttuk, hogy jöttél, mentél mindenfele. Csúszott, igen, tehát néhány kanyarba kicsit ortolósan sikerült bemenni, néhány kanyarba meg úgy csúszott a hátulja, mintha szőnyegen húznák. Tehát ráadásul akkor nem is konstans? Nem. Tehát, hogy ez kicsit meglepő volt bizonyos helyeken. Nekem volt egyszer ott hátul, amikor meg minden 4 kerék kell. Tehát, hogy úgy, hogy rámentem az ívre, majd egyszer csak elkezdett kocsi. Igen, úgyhogy ez itt gumi probléma. Egyébként, mikor elkapja a fonalat, akkor nagyon szépen megy elő. Meg jól is vált, szerintem jól, az is, mint jól, úgyhogy alapvetően jól működik. Féke is jó, futóműve is tök jó, jól hajt, tehát ezek nem volt baj, így a kanyarbejáratokon, meg az íven valahogy hol így viselkedett, hogy úgy az volt egy picit fura. Akkor a tulajnak azt ajánljuk, hogy valami gumicserét majd eszközöljünk, és majd újra lepróbáljuk ezt az autót, hogyha másik márka van rajta, vagy valamiben jobb gumi. Bár igazából 1 éves. Igen, mondja. azért nem kéne, hogy rossz legyen, de úgy nézem, azért már látott szebb napokat. Már van benne kilométer. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.